Na, szevasztok srácok! Ebben a videóban eddig ezzel fogunk játszani Angry Birds Epic-kel, amit már sajnos nem lehet letölteni a Play Store-ból, de meg lehet szerezni. Van nekem itt 101 goldom. Ezt itt el fogom pörgetni. 27-es évvel fogom elpörgetni. Elsőnek az volt a tervem, hogy megveszek 2 darab ilyet, 130-asat, de nem veszek, mert amúgy ezek erősebbek, amik nekem vannak. De kezdjük el szerintem pörgetni a cuccokat, nézzük. De hülyeség ez geci. Jó. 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 Dik. WC papír. Hát jó, srácok. Mennyi van még? 74-en a butrok még. Csak csináljuk kell. Oh my god! Wow! Ott vagyunk. Nézzük. Jó, nem az. Jó. Ott vagyunk. Lehetett volna rosszabb is, én úgy érzem. Sís. Köszönjük. Az a baj, már nem sokan tud valami erősebb ezeknél. Mégis. Itt még valami nagyon jó. Wow, nem tudok mit mondani erre. Hát nyilván menő, hogy kinyitottam, de volt már nála jobb is. Mennyi van még amúgy? 5. Utolsó. Utálom a cigányokat. 1800. Tudunk valamit alkotni? Ezt a 2 ki tudnám. Várjunk csak kutya. Ezt most vissza fogom váltani, nem fogom baszni. Ja, elsőnek free. Aha. Értem. Mindent értek. Na jó, van az a videó, annyi lett volna. Ha tetszett, nyomjatok el lájkot és iratkozzatok fel. Én QR voltam. És valaki nem az itt vagyok kint a természetben. Mindegy, QR voltam. Sziasztok!